Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Kisebb méretű autókat hoztunk, vagy legalábbis nem túl nagyokat, viszont abból elég sportosakat. Mind a kettő, jó nem, főleg a Ford eléggé új, mert mikor forgatjuk mindkettő, de a Ford akkor is még újnak fog számítani, mikor majd lemegy. Igen. A Mercit meg nagyon régóta várjuk. A Forddal fogunk kezdeni, nem tudom melyik ötök tud jobban róla, ugye ez egy ST. Te. Én semmit, mert én kérdezgettem, de nem tudom. Igen. Ez egy ST, ami ugye hát nem a legsportosabb. Igen, de nem a legsportosabb, viszont ha jól tudom, hogy nem lesz már RS az újból? Jól tudom, nem lesz már RS, tehát a legsportosabb. Gyakorlatilag a jelen pillanatban a legsportosabb. Hát meg nem is lesz RS, úgyhogy igen. Marad is. Igen. De mondjuk ezt sokszor elmondják, aztán mégis meg. Ja, egy-két év után mégiscsak rájönnek, hogy kell adni. Hogy a Mazda 3-ban sose lesz nagy turbomotor, mert hát Skyactiv meg minden, majd most hirtelen kettőfeles turbomotorral már hogy árulják. Na de nézzük ezt. Na de nézzük a Ford. Ebben 2.3-as turbomotor van, ugye az a régi RS motor, kicsit lebutítva. Azt mondják, hogy van benne sper. De nem hiszi el, vagy mi? Állítólag, innen nem látszik. Hát azért kérdeztem rá kétszer, és kiröhögtek. Igen. Meg ti is. De a Szabi esküszik rá, hogy ezzel jót lehet menni. 280 ló. Én hiszek neki. Én izgulok a collision warning miatt. Ha meggondolod... A rossz emlékei? Igen. Tehát, hogy szerintem pont annyival gyengébb a régi RS-nél, ami ide jól jön. Igen. Tehát, hogy nem kell az elvettek teljesítmény egy első kerekes autónál. Tök jó gumi van rajta. Azt mondjuk el, hogy milyen? Michelin. Ja, jó, már azt szokták kérdezni a nézők. Csabi, mentünk kétszer is RS-sel, és másodikra nagyobb melegben nem ment annyira jól. RS-sel sokat mentünk, csak kétszer hívták Focus RS-nél. Megán RS-sel is. Kezd menni az időt, tudod már. Az a baj, hogy hiába van napernyő, az UV. Igen, hát az átjön rajta, mondták. Igen. Hogy kétszer is mentünk, és a melegben nem ment olyan jót, és most azért viszonylag meleg van, és ez a turbomotornak tudjuk, hogy annyira nem segít. Mit vársz tőle? Hát, hogy segítsen. Ahogy az elmúlt hetekben a várakozásai vannak. Na jó. Figyelj, ez egy 280 lóerő, és van benne sper. Jó gumi. Én azt gondolom, a Ford futóműben azért erős szokott lenni, tehát én azért remélem, hogy az ilyen, mondjuk egy ST-nek az ellenfele ugye az i30N, mint megtudtuk, ugye, mert annó mi tévesen az RS-hez mértük, na azt hittük, hogy annyira hot hatch, de mint kiderült nem annyira hot hatch, de az ST-hez szerintem lehetne mérni, teljesítményben is az kb. Hasonló. Úgyhogy én arra számítanék, hogy valahol ott annak a környékén lesz, egyébként meg arra, hogy hát ha ebbe ez a baleset megelőző csoda elektronika még nem került bele, mert az a Kugába nem tetszett annyira. Megán RS-hez nem merjük hasonlítani? De mehetjük a simához, nem trofihoz. A 280 lóerőshöz, az alapmodellhez simán merhetjük. Igen, főleg amiben nem volt sper. Azon mentünk kézivel is. Lux. Csak azért, mert majd mondok időket, mert azok ilyen 48.7 és a 275 tovas i30N az 48.8. Tehát target föl van festve. Ottan tájt. Abba az 1/10-be kéne. Abba a 10-be kéne beletalálni. Már most rögtön? Rögtön kő? Elvágtam, nem érdekel. Inkább megyek, maradjon itt, pihenjen. Be lehet, hogy a klíma jót segítene rajta, gondolod? De nem menjél. Szerintem azért megy egyébként, ismerem. Na. Hát meg klímázni akart, melege van, és tudja, hogy most még jobb bírom. Akarsz te? Nem, melegítsd meg. Jó. Gyújts alá, vagy bármi. Na kérlek ugyanolyan gumi van mind a két autó. Na, összehasonlító. Csak úgy izgalom kedvéért. Szerintem ez 48.6-ot tudott a RS Megane automataváltóval ráadásul. Igen, és aztán utána ez a 48.8, ez van még. Nem is nagyon nézek más, mert ezek már bőven elég felget. Ehhez képest ugye a 48.6, 48-at mondták készíteni? Igen. Hogy a 46 mit ment a Troffier? Jézus, tényleg valami 46-ot. Troffier valami az RS Trophy az 47.4. Igen, és 46.3 szerintem, nem?
És valami bődületes időt ment. 46-3. R8 V10 mellé, hogy... Igen, hát elé. Igen. Na de most egy 48-as időt várunk. Hiszen a Ford Petrányos autók mindig jót mennek. Nagyon süt a nap, nem számít a napernyő. De tényleg egyébként a Petrányos Fókuszeres jobbat ment, mint a magánügyfélé. Ki is volt a magánügyfél borulva? Szerintem jól fog menni. Kurva jó hangja van. Ilyen alul. Majd kíváncsi vagyok, hogy nagy fordulaton, de alul egészen kis cucú hangja van. Milyen szép ezt látni, hogy a Peti a komplet szettel ide rám borul. Ugyan, de hogy most kiagadni nem fog? Nem. Téged Kiszakad. Hoppácska, durrogás van, minden van. Micsoda? Kéziváltós? Meg se néztem. Igen, kézi. Kicsit tolja az elejét, mert különben nem csihorogna ennyire a kerék. Nem melegítettem meg rendesen. Ugye? Hát lesz lehet, ez jó. Igen, lehet, hogy azért az még annyira új kocsi, hogy Igen, lehet, nincs hogy bekopva rendesen a gumia. Most mentek vele, szerintem először gyorsan. Picit lecsúszkál azokról arról a kanyarról mostanában. Nem jól tapad az a kanyar mostanában. Itt is lecsúszik. Itt is lecsúszkál. Van-e benne fedélzeti guminyomásmérő? Nincs. Szerintem egyébként. Én kívülről ezt látom. Nem értek hozzá, tudod, de... Tudod, egyszer már volt ilyen? Ja, arról meg ne beszéljünk, a 3 báros fiesztákról. Szerintem azért csúszkál, nem magas a nyomás. Hoppá. Rübi beeresztette. Munkás volt. Ki lesz borulva. A haver ki lesz borulva, most mondom. Így a 48-at nem érzem. 49,360. De nem annyira. Összidő 1 perc 32,933. Itt mindenhonnan esett. Ahhoz képest az 5 nem vészesen rossz, igen. De tehát valamit azért ezzel kéne csinálni. De ez csak estén nem eres. Hát ha izét tudja, nem? Az i30-en az úgy ment. Két körön már egyébként sokkal szebb a képlet. Mert ott megveri azért a Cupra Atekát is, például, meg a Slickes 370 Z-vel megy egyformát, és 7/10 kap a mi laptimingos Megánunktól. Két körön. Tehát látszik, hogy a második köre valószínűleg jobb volt. Itt meg behelyezkedett ezen a 49-362-ről a Kia Stinger GT mögé, és a BFR-es Megane LS ugye még a korábbi elé, azzal van egy. Mennyi? Hogy állunk? 49-362, tehát hogy egy fél másodperccel azért lassabb, mint amit targetnek kiszemeltünk, de pont a korábbi BFR-es Megane LS-etek elé ért be, de az ezredekkel van előtte, meg Kia Stinger. Nem nagy az első guminyomás? Nem nagy a nyomás? De valószínűleg valami nem jó, mert úgy az eleje nem is olyan finoman kenődik, hanem egy kicsit így pattog, így darabosan hát ugrál az oldalán. Magad. Az, hogy a hátuljával is, az meg vicces hát volt. A hátulja is, az felvezetőkörön próbáltam kicsit, hogy langyos legyen, akkor is keresztbe csúszkált, de utána már jobb lett, de nem lett sokkal jobb, mint látható. A második kör utolsó előtti kanyarjába. Az első kör utolsó előttiébe is hasonló volt, csak ahogy ráfordítottam akkor. És az elejében nem tudom, de tényleg olyan furcsán működött most így az autó. Innen közelről nézve nem tűnik rossznak a nyomás, de... Hát innen nem, de tényleg azt éreztem, hogy úgy darabosan ugrált arrébb a gumi, és nem pedig olyan finoman kenődött, úgyhogy ez érdekes volt ilyen szempontból. Erőben rendben van benne sper, de az olyan nagyon kis lágy, tehát olyan finomka, ugyanúgy viselkedik, majdnem, mintha nem lenne, értem ez alatt, hogy ha nem is csúszik egyenesen, de úgy éppen, hogy tartja az ívet, tehát olyan szoszó. De nem erőlködik, hogy benn maradjon? Nem. János. Nem. Akkor... Gyorsan engedek a nyomásba. Igen. De a futóműve az jónak tűnik egyébként, szóval úgy önmagában tetszik az autó, csak még nem az igazi.
Tök érdekes, hogy 2 körön sokkal jobbat mentél arányaiban, mint egy körön. Ja, a kuplungra is vigyázz egy kicsit. Micsoda? Elég büdös. Kicsit kuplungszag volt az indulás után, Ja. úgyhogy... Jó, PVC óvatosan. csőget szagoltam. Ja. Nézd már meg Kábelköteg menübe, gyulladt hogy ki benne. mennyit ír nyomásra. Szerintem nem Az ér jó lesz. konkrét értéket. Nem ír? De Az mindjárt. eleje az olyan, lehet, hogy kemény. Door open. Egyébként erőben meg kb. Olyasmi, mint a sima Megane, nem a Trophy. Hát gyakorlatilag megegyeznek. Igen, de úgy Annyi érzésre nagyobb is hengerőtartamú hasonló. motor, tehát hogy egy picit De nyomatékosabbnak nem kéne. érződik. Ott oldalon. Az ilyen szempontból nem érződik. Úgyhogy, de a Sper is egy picit gyenge, tehát úgy jó lenne erősebb. De az még mindig jó hír, mert legalább van. Igen. De azért ez az autó legalább jól működik. Az nekem tetszett egyébként, hogy valamelyest mozog a hátulja. néha Csak túl. egy picit túl sok volt, igen. De hát az meg csak hőmérséklet, tehát valószínűleg, hogy jó be lenne melegítve a kerék hátul is, Igen. akkor pont annyira Igen. mozogna, amennyire kérnénk. Igen, csak hideg gumival azért észnél kell lenni. Hozzátéve ki van kapcsolva minden, ez meg a másik jó hír, hogy kikapcsolható Minden a menes kikapcsol. stabilizátor is, igen. És nem kapcsol vissza, meg nem Nem, pofázik bele. nem, tehát onnantól Azért ez a kezdve- mai világban egy 2020-as kocsiban már nem gyakori. Nem, Legyünk már ez az őszinték. üdítő. Igen, tehát amikor azt mondjuk, hogy a sportkocsi, akkor is az van, hogy azért egy start-stop legyen már benne a turbos motorban, hogy Az benne azonnal van leállítsa. minden. Figyelj, a Ferrari-ban benne van start-stop. Figyelj, ki vagyok ettől. Úgyhogy sajnos az muszáj, de kikapcsolható, de viszont mikor a menes stabilizátor nem kikapcsolható, és ilyen nagyon óvatosra programozott, az nem olyan jó. Ti is megindult egy picit. Igen. Igen, meg kellett várja a teljes gázadástól az egyenes. Igen. Kíváncsi vagyok, mert visszafogta magát. Nézem több kanyarban is, hogy próbál benn maradni, hogy rövidebb úton menjen. Meg talán nem annyira agresszíven rángatta, ahogy szokta. Igen, Kíváncsi az vagyok, ennél hogy ez- végképp nem működne. Igen. Hát igen, akkor aztán csak keresztbe menne, Igen. nem mindenhol. De ez egyébként jó autó szerintem, ez tetszik. Jól is néz ki. Meg azt tetszik még benne, főleg ebben a fehér színben, hogy annyira nem hivalkodó. Nem, Tehát nem tudni, mi van benne. ez Az, hogy van rajta 4 felnit, na bum, az lehetne saját egy akármilyen alapmotoros kivitel is. Igen, igen. Jó, hozzátéve, hogy nem is vág úgy hátba, Nem. de azért eljut A-ból B-be jól. 49,441, összidő Tényleg. 1 perc 32,7 szám. Aha, 800 800-at. rosszabb. Aha. Hát akkor ez ennyi. Igen. Viszont két körön meg jött előbbre. Két körön meg 2 tizeddel, tehát akkor a második körön hozott, mert leverte egy Cuprát, meg a Slickes 370-zét, és eddig mögötte voltunk. Azért az nem rossz. Nem. Igen, egy 2,5-3 tizeddel jobb lett a két köre. 8 századot kaptál az első körön, viszont 2,5-3 tizeddel jobb lett a kétkörös időd, mint a Csabi, például még a 370Z Slickes változatát meg tudtad fogni, de maradtunk ennél a 49-362-nél. Láttam, hogy próbáltad visszafogni magad és kulturáltan menni. Igen. Alapvetően sokkal nagyobbat fordult az elején, mint amit gondoltam, hogy kétszer is bele kellett korrigálnom, hogy neki mentem volna belül a gumibánának, úgyhogy így az első kör eleje az elment. De így, ha begurulsz a kanyarokba, akkor nagyon nagyot fordult, tehát nekem az tetszik, meg hogy megy a kicsit a feneke. Tényleg így egy minimális gázzal tudsz úgy fordulni, hogy húzza maga után a fenekét, úgyhogy nekem tetszett alapvetően, tök jó érzés vezetni. Tényleg, ha nagyon nagy gázt tesz, akkor azért így is elkapar, de szerintem egy nagyon kellemesen vezethető, csak ezt kell megszokni, hogy sokkal nagyobbat fordul, mint amit gondolnál. Hát direkt az áttételezése Igen, valószínűleg a igen. kormánynak. Hát meg, hogy nagyon jó betapad, de hát tudtuk, hogy jó gumi van rajta. Nagyon sok olyan kérdés jön nyilván hozzátok, hogy ebből a fajta autógarnitúrából mit vennétek, ha mondjuk csak most 2-t kell mérlegre tenni. Megane RS 280 lovas verzióval, vagy 275-tel, vagy ez,
Minden, nem csak itt, Suzanne, hogy néz ki belülről, hogy néz ki kívülről, mennyire szeretem használni, ki mit választanak, csak adjuk valami tanácsot. Hát azért ez nagyon szubjektív, kinek melyik belső tetszik jobban, kinek melyik érzés áll közelebb hozzá. Ugye a Megánban van összkerékkormányzás, ebbe ez nincsen. Ennek ellenére jól mozog ez is, motor teljesítményben azért nagyon hasonló a kettő, hiába az csak 1.8-as, ezt nyomatékosabbnak se érzem ezt úgy menet közben, de kevésbé se, tehát hogy kb. Pariba vannak. Tényleg ízlés világkérdés, hogy kinek melyik tetszik jobban, szerintem legalábbis, én most így nem tudnék ég és ha neked kéne választanod? Hát akkor Trophy. Igen. Nem lehet beszélgetni. János? Nagyon nehézet kérdeztél, mert a régen az volt, hogy ebben a kategóriában a Focus szerettem a vezetési élmény miatt, meg a Megánt. És igazából most se csalódtam. Úgyhogy tényleg az van. Nekem formailag ez sokkal jobban bejön, azt kell mondanom. Imádom a Megane RS-eket, de ez jobban bejön. Ez modernebb autó is valószínűleg már, mert ugye a Megane az nem egy mai gyerek. Én is ugye a Megánból nem RS-t választanék, tehát hogy alapvetően Trophy vagy Trophy R. De ez hát Trophy R az túl sok, már mind nem teljesítményben, hanem az annyira extrém, az már hétköznap használhatatlan. Igen, tehát ha magamnak kéne, akkor én az extrém irányba mennék el. Viszont ha magamnak kéne utcára, akkor lehet, hogy inkább ezt. Tökéletes zárszó, ugorjunk is át a Mercedesre. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Nagyon régóta vártam erre az autóra, A45 AMG Merci. És még S is. Na, akkor taníts mester, mit kell róla tudni? Ő. Taníts mester, mit kell róla tudni? Én is nagyon régóta vártam rá, mert nagyon kíváncsi vagyok. Ez a legújabb verzió, az aktuális, az előzőnek a 380 lóerős motorja is már a legerősebb 2 literes széria motor volt, ami létezik, erre a Merci rádobott még egy kicsit, most 421 lóerős. Ez teljesen széria, de ez tényleg teljesen széria. 2 literes turbóból. 2 literes turbó, 421 lóerő. Ugye Nyilván összkerékhajtás? Nyilván összkerékhajtás, ugye ez az A45S. Benne van minden, ami létezik, ami rendelhető ez az autóhoz. Én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, a Tula is azt mondja, meg hát mindenhol azt írják róla, hogy tényleg egy nagyon jó kis élményautó. Kíváncsi vagyok, hogy ebbe a kategóriába, vagy egyáltalán összességében mit tudunk vele. Én az M2-höz szeretném mérni, hogy őszinte legyek, mert mind teljesítményben, mind méretosztályban hasonló, nyilván ez összkerekes, az meg hátsó kerék, de igazándiból akár árba, akármiben nézzük, azért vetélytársai egymásnak, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy egy ilyen modernkori, pici, igazi hot hatch, ez mit fog tudni így nálunk. Jani, neked mi a vélemény? Ugye én ilyenben nem ültem, csak a sima alapverziójában, de nekem az AMX a legújabb, az tetszett, eléggé tetszett. Pont azért, mert már a nulla motorossal is tök jól volt autózni. Ha ez még ráveszik azt, hogy az AMG talán egy kicsit túl erős is ide, de hogy összkerékkel így ennyire erős, akkor ebből valami nagyon nagy dolog is születhet. Tényleg ez a 421, emlékszem még így kb. 10 éve, amikor ilyen A8-as Mitsubishi emberekkel beszélgettünk, hogy szűkítő nélkül 440. Ja, igen. Ez meg egy széria motor 421, tehát hogy brutális. Hát remélem, hogy jó a gumis rajta, úgyhogy jól fogunk menni. Ha Csabit elfogadjuk, akkor az M2 Competition mint target az 46-368 lesz majd. Ez kemény. Azt meg kéne ugrani azt szerintem. Egyébként meg kéne ugrani. Hát mondom, azt a 43 pont a Trophy R is. Igen, ugyanezt tudja a Trophy R is. Ez igaz. Tehát, hogy azt játszátok le, és akkor nézzük meg, hogy mit lehet ebből kihozni. Jó kérdés. Menjek, melegítsen? Nem tudom. Mindegy, megyek én. Na. Kíváncsi vagyok rá, nagyon
Egyébként RS3-mal is mentünk jó néhánnyal, ugye Igen. az is konkurens. Igen, nézem is. Hát ő gyorsítani tud. Mondjuk arrébb ment a ment. cucc. 2019-es RS3 van 47.426-ba. Tehát, hogy azért az, Azt illene meg. azt szerintem azt nem hiszem, hogy probléma lenne megfogni. Bár hát majd aztán meglátjuk. Egyenesben azért a 421 ló az... Valós. Ott alig fér be. Igen. Szép. Ez is kicsit ortolos így ránéz. Azt, amiért megmozdul a hátulja. Amikor odalépsz, akkor jó. Ott is látod, levetted. Íha. Ez így egész bátran megy át. Tehát, hogy már jobbosba is elúszik. Most jobb volt a sikán sokkal. Kicsit ortolosnak tűnik, nem? Aha. Amikor rálép a gázra, onnantól van meg a... Igen, viszont ha rálépsz a gázra, akkor 4 kerékkel úszik ki. Na Hát most ugrik a majom. Idő 47,056. Kettő közé. 1 perc 28,933. Tehát az egyik M2 Competitionnél, ami 47.292-t ment, annél ugye 2 tizeddel jobb. Az RS3-nál 4 tizeddel jobb, viszont mentünk egy másik M2 Competitionnel, ami az a viszont meg széria. még 6,5-lel jobb nála. igen, a tuningoltal ugye nem tudtunk Igen. gyorsan menni, mert annyira... Igen. Az teljesen széria ment jót. Azért a 47.0-ban már nagyon sok autó van. Igen. RCZR, Model 3 Performance, 458 Itália, R2 Peugeot, meg még a GTB is, a 488 GTB is itt van. Nem itt is egy kicsit magas volt az első nyomás? De meg az elején még úgy, hogy azt nem tudtam melegíteni a melegítő körbe, hogy féltem, hogy valami hátul nagyon össze-vissza megy, ezért az elején hideg is volt a gumi egy kicsit. Ennél még tud többet az autó. Aha, 47.0. Azért Tehát- ennél tud jobbat egy kicsivel szerintem. Erre Már csak a sámos Audit megveri. tapadás miatt is. Nagyon, nagyon jó. Picit a hajtást szokni kell, mert egy darabig semleges, aztán néha egy picit a De azt hátulját látod, hogy Néztük is, hogy megmozdul a hátulja. megúsztatja, tehát azt én még így ennyi időt nem jöttem rá, hogy mikor mit csinál pontosan, de kis rakéta az biztos. Tehát mikor megjön a turbonyomás, iszonyatosan megy. Meg jól hallottam, hogy rajta elektronika is van? Aha, simán, fék gáz, aztán Azt megy. iszonyat. Úgy elindult, hogy utána Azt látod. művészkedni kell. Kapaszkodtál a sima jobban. Igen, tehát ott a fékezésnél kiderült, hogy még a gumi nem igazán jó. Úgyhogy szerintem most másodjára jobb lesz sokkal már, hogy van egy kis hőmérséklet. Jánosunk. De egyébként nagyon, nagyon mókás autó, elképesztő. Ahogy ez megy, Nagyon kemény. Épp soroltam, amikor megjöttél, hogy 47.0-ban már 6 autó van. Bele együtt. de ennél tud jobbat. Tud jobbat. Kicsivel, igen, az túl hideg volt az elején. Hát ugye az M2 Competition a közvetlen konkurensek közül, ami gyorsabb nála, az 46.368, tehát ott egy 6,5 tized vagy 7. És a semi-slickkel mentünk. És azt nem is slick volt, igen. Igen. Viszont megnéztünk egy 2019-es RS3-at, annál már így is jobb 4 tizeddel. Hát de ez sokkal jobb autó annál, Aha. szerintem. Aha. Bár az is elvileg 400 lóerő. Abszolút. Szóval végül is nagyon hasonló, de valahogy ez azért erősebbnek érződik. Meg a váltó is nagyon ott van. Aha. Szuper jó vált. A hajtást kellene kicsit jobban megérezni még. De kis rakéta. Nagyon. Hát a rajt majd meglátod, úgy kilőtt. Menő. Na időbe fékezett legalább, hogy Igen. elforduljon. És mozog a hátulja is. Igen, mert szépen. mozgatja. Igen. Igen, de eleve Ja, tud de alapból mozogni is. is, Aha. így finoman, nagyon jó ki van találva.
Majd a új körre leszek kíváncsi, mert még neked is, még a sima jobba is elúszott a hátulra. Úgyhogy ott muszáj volt ellendenteni, mert már ráfordulásnál csúszott. Igen, láttuk innen is, hogy ott. Meg az első sikánod volt picit olyan, mintha ilyen túl bátor lett volna, főleg a kijárati ívre, mintha nem találtad volna tökéletesen meg, de hát aztán... Megoldottuk. Meg. Szó se róla. Látod? Igen. És nem kicsit úszik el. Azt a kúva. Azért mondom, hogy és rajzolja is szépen. Igen, tehát ez az egyik évből a másik évbe de úszás. most már jó a gumi, ez jobb lesz. Hogy olyan könnyen adja le ezt a teljesítményt. Jó, van turbójuk, most nem azt mondom, de sok fokozatú a váltó, talál olyat, ahol nincs. Aha. Megkeresi azt a fokozatot? Hát de szóval jól működik. Mondtad pár adással ezelőtt, hogy irigyled a japán fiatalokat, hogy milyen autókon tudnak kelyeken gyakorolni. Én a német fiatalokat irigylem. 47,261. Na. Összidő Szerintem az a rajt. 1 perc 29,4-es 107-es. És két körön meg már 5 tized. Na. Úgyhogy mind a kettőből te voltál a jobb. 2 és 5 tized, igen. Ez meglep, hogy őszinte legyek, ennél jobbra számítottam már, mint ahhoz képest. De nagyon jó az autó. Jó, azért ez más ársáv, mint a japán 660 köbcentisek, tehát más. Ha így nézzük, ezen a héten, csak néhány perc ezelőtt kérdezted, hogy RS vagy ST. Igen. Akkor a Merci. AMG, igen. Csak a kettőt együtt összeadod, akkor van ott. Igen. János, 2 tized az első körön és 5 tized hátrány lett a végére, tehát maradtunk a 47-0-nál. A rajt az picit ilyen csekélyebb Nem volt, vagy nem volt program. Elvileg nyomtam mindent, igen. és utána várt egyet, és az volt a furcsa, hogy így kivárt, és utána indult el. Aha. Utána volt egy ilyen nagyon nagy keresztbecsúszásom, szerintem ott ment el, ott hátul, ott aztán volt kapaszkodás. Ott ment el az első kör, utána itt meg a másodiknak a elején. Hát mind a két kanyart jobbra-balra. Igen, hogy meggyőztem magamról, hogy még mindig tudok vezetni, ott volt minden. Valaki mondta. Nem az csak, hogy az oda befért, az... Igen. Mi is innen úgy láttuk, hogy... Tehát nagyon hülye helyeken úszik el. Szokatlan, vagy váratlan. Igen, tehát hogy nagyon jó kocsi, de valahogy ez a nagyon finom vezetés nincs benne. Tehát, hogy megy, aztán... Azt meg kell szokni szerintem, hogy dolgozik a hajtással, hogy hát ez csak mi itt is múlik. ugye az első körben kifordultam, és mikor már mentem át a túloldalra, akkor csinált még bele egy ilyet. Aha. Tehát onnan lett a baj, hogy ott elkezdtem korrigálgatni. És Nagyot húztál a sima jobbra középen, igen. És abból nagy volt az első úszás, úgyhogy tudtam, hogy a balosba is lesz. Úgyhogy nagyon furcsa volt ilyen szempontból, hogy tényleg ilyen nem egyenletes íveket mentem, hanem ez a folyamatos flick-flak. De amúgy marha jó kocsi szerintem, tehát hogy tényleg iszonyatosan megy Mire ketten ezt mondjátok róla, hála jó Istennek. Például a fókusz szerintem nagyobbat fordul. A kanyarbemeneteken gyorsabb a fókusz. Igen. Tehát, hogy abban még lehetne javítani, hogy valahogy egy kicsit jobban forduljon be. Urak, megint csak egy remek adás volt, nektek is köszönjük, hogy itt voltatok, jövő héten újra találkozunk, addig keresetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon. Sziasztok! A Fókusszal Csabi rajtól jobban, és ő is éri el hamarabb a 60-at 4,448 ezred másodperc alatt. A váltás egyik pilótának sem sikerül igazán gyorsan, és ez probléma majd az egyenesben is, amikor mindketten több mint 1 másodpercig nem gyorsulnak két sebességi fokozat között. Meglepő módon a maximális sebességet Csabi az első körön éri el. Az egyenes végén 118,58 km/h-val megy. A 0,56 G-s maximális gyorsulást Jani produkálja a rajtban, de a kör alatt végig 0,4 G körüli gyorsulásokat mérünk a kanyar kijáratoknál. Csabi 120,38 km/h-val fordulja el a második kör első kanyarjait, ami szintén elég komoly eredmény. A Mercedes esetében Jani egyedül a maximális oldalgyorsulási értéket birtokolja, ami 1,46 G a sikánban. Csabi rajtjai lényegesen jobban sikerül, 2,264 ezred másodperc alatt már el is éri a 60-at, és 1 tized híján 1 G-vel gyorsul.
ezzel szemben Jani 0-60-as ideje mindössze 2,748 ezred másodperc. Csabi kanyarsebességei már az első körön 80 felettiek. Szintén ő éri el a maximális 131,47 km/h sebességünket, ami csak nem 10 km/h gyorsabb, mint például egy Focus RS Plus. A maximális lassulás szintén elég magas utcai autókhoz képest 1,18 G. Meglepő módon Jani bátrabb a második kör első kanyarjaiban, hiszen ellibbentés nélkül 120 felett fordul el. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.